1938-ban tervezték először bemutatni azt a kiállítást, amelyet most 2022-ben sikerül megvalósítani. A kiállítás címe Királyok és Szentek, az Árpádok kora. Ez a kiállítás arra hivatott, azt mutatja be, hogy az Árpádok közel 400 év alatt Árpád fejedelem Kárpát-medencéből való bejövetelétől egészen 1301-ig micsoda anyagi és szellemi kultúrát hagytak itt a Kárpát-medencében nekünk, és ennek micsoda régészeti emlékei és milyen kincsei maradtak ránk. Soha nem valósult még meg ez a kiállítás a Kárpát-medencében, úgyhogy így 2022-ben az Aranybulla megjelenésének 800. évfordulóján szép tárlatot láthatnak a kedves látogatók, úgyhogy aki kíváncsi arra, hogy milyen volt a honalapító őseink és az Árpád-ház anyagi és szellemi kultúrája, annak a dinasztiának az anyagi és szellemi kultúrája, aki a legtöbb szentet adta a világon egy dinasztiából, azt kérem, hogy látogassa meg ezt a kiállítást, szinte az összes Kárpát-medencei múzeumból kölcsönzött tárgyakon keresztül tudjuk bemutatni azt a kiállítást, amely a 20. században nem tudott megvalósulni, de most 2022-ben megvalósul. A legendák visszatérnek. Árpád-kori kiállítás Székesfehérváron. További információk www.arpadok.hu